ez itt egy új random játékok gameplay lesz. Igaz, hogy ez most nem olyan lesz, mint az előzők, hiszen ez Flappy Bird, ami azért nem annyira olyan, mint a többi játék, és azért a telefonon játszok, mert itt könnyebb lesz. Persze nagyon béna vagyok. Na mindegy, nézzük is akkor tehát. Én valószínűleg több videó lesz majd ma fönt. Hoppá. No problematika. Nézzük tovább. Nagyon nehéz gépen. Telefonon ugye 79, vagy mennyi a rekordom? Hát, hogy 80, nem emlékszem. Hoppá. De itt meg 3. Mert egyszer nem lehet. Szerintem addig fogom csinálni. Körülbelül ez nem lesz ez egy nagyon rövid rész lesz szerintem, ilyen 5 perces. Tehát, hogy ez az első... Basz meg. A legrövidebb random gameplayem lesz, de szerintem a többi, tehát ma 2 random játékok gameplay lesz, ugye a Gang Beast és ez. Aztán majd még jövök Happy Wheels-zel is majd. Ez így már nem annyira random, de az csak úgy ki lett találva. Na nézzük, egyébként nagyon köszönöm, meg lett a 43. feliratkozó. 43. 44. Nem 45. Nem tudok beszélni. 45 feliratkozó meg lett, és ez nagyon jó, és már csak 2. Számolni is tudok. Tehát már csak 5 kell ahhoz, hogy meg legyen az 50. Ahol tervezek egy Try Not to Lag Challenge. Try Not to Lag Challenge-et. Igen. Beszélni még nem tudok, elfelejtettem. Igen. Emlékszem 10-ig, aztán annyi lesz. 4, bazd meg, 4 a rekord. Hát ez nagyon fura dolog. Ként halkajok azért elnézést, de... Hát a picsába. Nem jön össze a rekord az 5. Nagyon nehéz kattingatni. Jaj. Nem tudom, ez a játék kinek megy egyébként nagyon jól. Egyébként ugye kértem az e-mailemre ilyen random játékok gameplayre, ilyen ötleteket, hogy játszak, és akkor arra jött a Happy Wheels, meg a Gang Beast, a Flappy Bird, az pedig úgy azért jött, mert hogy most miért ne. Hát ez így csodálatos. Most azért nézelődtem, hogy megnéztem, hogy hány percnél tart a fölvevés. A videó. És 3 perc. Nagyon jó. Hoppá, egyébként reakció videókat is küldjetek. Egyébként a legnagyobb problémám, amit nagyon sajnálok, hogy a FIFA 14 karrier mód nagyon-nagyon valószínű, hogy elmarad. Lesz helyette GTA 5 végigjátszás. Az a baj, hogy a FIFA 14-en megkergült, és már leszettem többször is, kipróbáltam többféleképpen, több cracket, stb. De nem volt jó sehogy. Úgyhogy, nagy valószínűséggel elmarad. Ez egyik napról a másikra is szűdött. Egyébként a PES 13 az meg azért csesződött. A PES 13 azért csesződött el, mert az pedig ugye kilépdes. Úgyhogy most eléggé nagy problémáim vannak. De majd valamivel beszélni nem tudok. Valamivel majd pótolom. 5 percesre terveztem ezt a videót. Tehát körülbelül még van vissza 1 perc. Addig próbáljuk meg megdönteni. 7. Meg sikerült. Háttérzőket meg elnézést. Szokásos problematika. Hoppá. 1, de a 7 már az ma Szefi szintjén van. Hát ez megint nagyon jó. A fényhatások se tudom, hogy milyen jók. Ja, és egyébként mostantól lesz facecam. A random játékok gameplayekben is lesz facecam. Innentől kezdve. Úgyhogy igen. Egyébként sajnálom, hogy az utóbbi időkben nem nagyon volt random játékok videó. Mert nagyon bekezdtem ezt a sorozatot, aztán nagyon abba hagytam, így hirtelen. De most már jönni fognak ebből is továbbá a játékok. Továbbá a játékok? Jönnek továbbra is a játékok majd. Még 2 próbálkozást csinálok. Jó, még egyet.
Csodálatos. Na nézzük. Utolsó próba. El is basztam. Na még egyet, gyerekek. Még egyet. Még egyet. Még egy belefér. Egyébként tudom, hogy minden nap úgy volt mostanság videó, és tegnap nem volt. De ma viszont 2-ben jövök ezért. Na, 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 még az utolsóra megpróbálom megdönteni. Na, még 10. Aha, utolsó próbálkozás. Csúcson kell abba hagyni. Jó, 14. Úgyhogy ennyi is lett volna ez a videó, és jövök majd még a Gang Beast-tel. Úgyhogy sziasztok, és dobjatok egy lájkot, ha tetszett.